az emberke tragédiája. Madács Imrike után Isten Ádámkáról és Lucifer Kóról a versikéket írta Karinti Fricike. Bevezetés Toncsi, Fercsi, Jancsi, Náncsi, csupa kandi meg kíváncsi kisgyerek amit Imre bácsi néktek elmesél most, attól égtek ifjak öregek. Egyik izzad, másik fázik, egyik vigan hahotázik, másik pityereg. Ha így nézed, domború, ha így nézed, homorú, egyinek szörnyű mulatságos, másnak szomorú. Első szín. Ucculajcsi, Lajcsi, volt egyszer egy jó istenke. Azt gondolja magában, mit ülök itt hiában? Megteremtem a világot, hogy olyat még kend nem látott. Hogy ha látod, szádat tátod, mesterségem megcsodálod. Amint mondta, úgy is tett. Dolgozott egy keveset, hat nap alatt, úgy, ahogy összecsapta valahogy, rajta nem is másított, csak egy nagyot ásított. Rafael, Miska meg Gábor. Ebből állt az angyaltábor. Rafi mondta, halihó, ez a világ jaj, bájú. Miska mondta, gyerekek, ez a világ derremek. Gabi mondta, mi lesz még, ha meglátjuk az eszmét. verkú azonba így volt, és goromba. Ne, mondta, szebb is akad, nekem nem kell, edd meg magad. Ilyen volt a Luciferi, de Istenkem meg is veri. Nem kell szárny, repülj dobjátok ki angyalok. Második szín. Ádámka meg Évike, édenkertnek végibe, hancuroztak, ittak, ettek, állatokkal verekedtek. Ádámka nem akart menni Évikevel almát enni. Évi mondta, ne légy fád, láttam két szép almafád. Angyalka jött, nagyon mörges, vigyáz az az alma férges, istenkese akarja, hasacskátok csikarja. Luci Vergor rossz éppen arra lődörög. Just is mondta, egyetek, tömjétek meg, begyetek. No, most tele van a bendő. Itt a bűn az eredendő. Mars ki innen Isten vertek! Bezárjuk az édenkertet! Harmadik szín. Vége lett a jó életnek. Éviék szegények lettek, mert elkövették a rosszat, dolgozhatnak most nap hosszat. Mi lesz ebből? Évigék. Nem bírom egy évig én, csak tudnám, mi lesz belőlem, mit akar Isten tőlem. Lucifer, akkor majd megmondja, annak ez a legfőbb gondja, mióta büntetés végből, őt is kidobták az égből. Feküdjetek a bokorba! Kimondom most nektek sorba, Évi Ádám! Kibontom a meseládám, de előbb módját megadni van szerencsém bemutatni, ha nem tetszik a regény, vagy az ágyacska kemény, ez a kislány meg úgy hívják, hogy zöld remény. Negyedik szín. Ádám Kábul, azon nyomba fárolt Egyiptomba. Nagyon finom volt a dolga, mint a pejva, annyi szolga dolgozott egy kőhegyen, csak hogy neki jó legyen. Gilegul a tarka, marka, rabszolgának fája, marka, férfi szolga, nőcseléd, liheg, log, csőcselék. Ha kilóg a nyelvecskéd, megverünk, mint kis kecskét. Csihi, puhi, mertek, gyertek! És egy szolgát nagyon mertek. Évike, hogy látja ezt, nosza, pityeregni kezd. Mit pityereksz, te gyerek? Évi tovább pityerek. Na megállj csak az apád! Eltörtétek a babát! Na majd veszek frisset, másat, finomat és elegánsat, ez már úgyis régi ócska. Így szólt a jó fára ócska. Égszakadás, földindulás, a fejemen egy koppanás. Átszaladunk egy más korba, szaladj, te is pajtás! Ötödik szín. Görög hazát akkor éppen megtámadták, kérem szépen. Milti Hádész fővezér a csatába ment ezért. Hát, ahogy ott csatázott, mint valódi ellén, arra ment egy ellenség, megszúrta a mellén. Na, ez mégis hallatlan, hogy a nép így hálátlan. Nincs hálátlan abban épnél, ott őt a faképnél királynak, ha nincs szószéke, hatalmának bezzeg vége. meg a tejecskét, csapjuk le a fejecskét. Égszakadás, földindulás, a nyakamon egy koppanás. Átszaladunk egy más korba, szaladj, te is, pajtás! Hatodik szín. Hű, ezek de rosszak lettek. Énekeltek, üttek. ettek. Évi ádi gonosz csontok elvetettek minden gondot. Évi röhög, mint ráznák, csintalanok és paráznák, nincs ebben semmi könyör, azt mondja, hogy fő a gyönyör, fő a gyönyör meg a gyomor. Persze, lett is szörnyű nyomor, ádi Évi, rossz is rest is, hát egyszer csak jött a pest is. Jött a csúnya dögvézecske, hullt a nép, mint a legyecske, kézzel-lábbal kalimpált, és aztán meghalukált. Ekkor jött a Szent Peti, ki a rosszat megiveti, Ádi, Évi, nézd meg eztet, és megmutatta a keresztet. Égszakadás, földindulás, a szívemen egy koppanás, átszaladunk egy más korba, szaladj, te is pajtás! Hetedik szín Tankréd bácsi énekel, azt mondja, hogy hinni kell. Egyik iszi esztet asztat, másik iszi asztat esztet, egymás kezéből kitépik, rongyulják a szent keresztet. Ejj, sípje meg a macska, hol az exakt fogalmacska? Évi az árdába ment, nem szép tőle, annyi szent. Lett belőle izidóra, nem hallgatott okos szóra. Ádi mondja, Csip-csip-csip, csip. gyere már ki egy kicsit, Évi, Évi, gyere ki, ég a házad ide ki. Évi mondja, nem, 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 nem enged a korszellem. Feri mondja, a kereszt megfogtad, de nem ereszt. Égi szakadás, földindulás, a hátamon egy hoppanás, átszaladunk egy máskorba, szaladj te is, pajtás. Nyolcadik szín. Ádi, éj. Bácsi bácsi, ez meg itt a Kepler bácsi, nem ám mi fecskelocska, kenyere a csillagocska, a nagy bolygónáció, meg a gravitáció, egyedem egyeden, meg a világegyetem. Közben, Évi, juj, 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 egy fiúval összebúj, hogy majd vesznek éljen vivát, Ádámkának vásár fiát, nem fügét, és nem narancsot picik pici is aggancsot, felteszik a fejére, jól fog állni neki -e? Csak hogy ahhoz pénzgel ám, vagy nékem Ádi ám. Ádi mondja, na mi lesz még? Nem szeretem ezt az eszmét. Unciós munció, szebb a revolúció. Égi földindulás, a szememen egy koppanás átszaladunk egy máskorba. Szaladj te is, pajtás! Kilencedik szín. Játszunk fej, vagy írást mostan, mondta Ádám a magosban. Hogyha írás, semmis írás, minden napra egy tojás. Hogyha fej lesz, de sok hely lesz, minden bögre csupa tej lesz. Megiszuk a tejecskét, lecsapjuk a fejecskét. Utolsó pár legelőre, kimegyünk a legelőre. Miénk a föld, rontom, bontom. Az én nevem kukorica, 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 Danton. Utcú bizony megérettem egy. Danton bácsi ki a rétre megy. Kint a réten a fülbe harap, hiányzik belőle egy darab. Égszakadás, földindulás, könyökömön egy koppanás. Gyerünk visszapajtás! tizedik szín. Ádámkának mi nem jut eszébe, hogy ő mostan beleül a székbe. A tudományt onnan magyarázza, hű tanítványt a hideg kirázza. Tudós bácsi, mondd meg nékem, mi legyen a mesterségem? Egyél könyvet, tollat, irkát, mindenféle firkát. Tudós bácsi, vettem, hoztam, mit csináljak vele mostan? Dobd a tűzbe hamarjába, jó meleg lesz a szobába. Beledobtam, lángol, ég is. Mit csináljak mostan mégis? Mostan hennnyál egy bukfenced, mert a tanító csak henceg. Nem tud, ő se jobba tennél, amitől okosabb lennél. Ég szakadás, földindulás, az agyamban egy pattanás. átszaladunk szaladunk egy máskorba, szaladj te is, pajtás! Tizenegyedik szín. Hála Isten, nem kell iskolába menni. Ádámnak, Ferkónak nincsen dolga semmi. Ki mennek sétálni a piacra ketten? Azt mondja az Ádám. Jaj, de éhes lettem, Ferko mondja. Addig ehetsz, míg a zsírtól meg nem repetsz. Amíg tele van az erszény, te maradsz a polgáreszmény, pénzért mindent megkapunk, vedd elő a bukszát. Vendéglőben sört iszunk. megesszük a buktát. Arra megy az évike. Figyeli, hogy nézik-e, játékot kér Ádámtól, szereti is sálából. De a gonosz Luciferi a játékot összetöri. Nem kell lesz már nékem, Ádám, tanuld meg a versen, akad, aki többet, Ádám, ez a szabad verseny. Égszakadás, földindulás, a zsebemben egy koppanás, átszaladunk egy máskorba, szaladj te is, pajtás! Tizenkettedik szín. Hát, ez meg már micsoda? Gőz, malom vagy mosoda, akár gyár, akár malom, benne nagy az unalom, olyan tiszta, olyan csendes, olyan síma, olyan rendes, nem lehet benne hajkurászni, henteregni, falra mászni. Nem csinálnak benne ácsok, kardot, csákót, kalapácsot, csak gépet meg kereket. Csupa rendes gyerekek. Gyerünk, Ferkó, lássuk, itt fogunk ma állni. Hadlám, tudnak-e valóban, mint mi tudtunk fűben, hóban olyan édes, kicsi, kedves kereket csinálni? Ez ló, Kutya, macska, virág. Ilyen volt a régi világ. Hát ma nincs belőle már, egy marad csak. A szamár, égszakadás, földindulás, csak kegyegés és kopogás. Fel az égbe pajtás. Tizenharmadik szín. Jancsi, pista. Marcsa lenke, ez itten a végtelenke. Verko mondja, halka, cssitt, itt elbújjunk egy kicsit. Ádi fél, remek, gyanakszik. Földtanár úr megharagszik, hogyha jön és nem talál. Verko röhög, ó, te gyáva, szebb a pulyka, mint a páva, mit nekem föld és halál. Ádi mondja, ecki, becki, engem ugye nem nevetsz ki, vagyok én is, ide néz, nekem semmi az egész. Földtanár úr, dúr, dörög. Hol van az a komiszkelek? Meg kell írni, ecki még mindig nincs meg a lecke. Égszakadás, földindulás, a lévhajón egy robbanás. Le a földre, bajtás. Tizennegyedik szín. Ejnye! Csípje meg a csóka! Több az ember, mint a fóka. Ez már nem vicc, nem is múlka, és paróka. Csupa ég, és csupa hó. Vörös a nap, hali hó, a tó, didereg az eszkimó, még sincs kedve korcsolyázni, inkább volna falra mászni, de a gúnyhó fal sík, ha rámászik, leesik. Évi, Évi, Ádi mondja, hol a púder, meg a spondja, mert itt kísér ronda vagy. Évi mondja, majd ha fagy. Nem kell szépség, nem, nem, nem. Fázom, nem ér a nevem, veletek tovább nem játszok. Vigyetek már haza, srácok! Fergó mondja, csípje csóka, Nem kell móka, nem kell fóka. Álom mozi leperek. Ébredjetek, gyerekek! Utolsó szín. Álom mozi nem forog, Ádi évi húnyorog, Csodálkozva széttekint. Na, no, most itt vagyunk megint. Éden kertből kihajítva, kuksolunk megint, sunyítva. Kinek volna tovább kedve hinni, élni lelkesedve? Lucifer, kónyavajás, te vagy mindenben hibás. Hagytál volna nekünk békét, miért csináltad ezt az rit? Most a remény nem virít elmondtad a mese végét. Ádi henceg. Tudod mit? Mondok neked valamit. Oda állom, ide állom. Nekem ez nem ideálom. Ha akarom, nem csinálom. Ez az élet piszok fészek. Nem csinálom az egészet. Én elmegyek, kegyedül, rám a gellért, egyedül. Csináljátok egyedül. És ugorna már lefelé. Ekkor jön az évike. Ádi, gyere, csit, csit, csit. Súgok neked valamit. Únom én az egész mesét, ez a játék egy hülyeség. Te is hagyd ott Lilit Ferit, akik mindig egymást verik. Nem kell nekem több fiú, mind hencegő és hiú, fiúlánynak nem barát, únom már a macskarát. Csindad, rattak, kereplő, nem leszek már szereplő, mindig másnak látszani, nem kell kalap és kabát. Csinálok kócból babát, azzal fogok játszani. Ádi is szól szemlesütve, Mégis jobb a zsemles sütve, Puha kenyér, házi koszt. Ördög vigye a gonoszt. Jó istenke, halva esztet, Csendben mosolyogni kezdett hegyes bajsza mögött, és elküldte az ördögöt, aztán így szólt. Na, mit mondok? Kelle még az alma kompót? Miért ettétek azt a vackot? Kaptok érte két barackot? Az egyiket Évi kapta, feje tapogatta, csak azért, hogy meg ne Másik Ádám fülét érte, nem is haragudott érte. Te meg, fiam, bízva bízzál. Így mesélte ember a fiának, és ezzel vége a komédia.